Hol érdemes eladó ingatlant keresni? A legismertebb felület az ingatlan.com. Viszont ma már egyre drágább rajta hirdetni, ezért sok eladó egyszerűen nem teszi fel ide az ingatlanát, és így rengeteg jó lehetőség fel sem kerül. Érdemes körbenézni a zenga.hu-n is. Néha egészen jó ingatlanok bújnak meg itt. Egyre népszerűbb, ráadásul ingyenesen is lehet rajta hirdetni, igaz, ilyenkor korlátozott a feltölthető képek száma. Jelenleg talán a legnépszerűbb felület a Facebook. Itt teljesen ingyenesen lehet hirdetni, ezért nagyon sokan használják. Arra viszont érdemes figyelni, hogy a Marketplace-ről sok profilt egyszerűen letiltottak ingatlan hirdetésnél, így ide sem kerül fel minden ingatlan. A Facebook csoportok viszont másképp működnek. Ide korlátozás nélkül fel lehet tenni az ingatlan hirdetéseket képekkel, videóval és részletes leírással. Emiatt egyre népszerűbbek, és sok ingatlan kizárólag ezekben a csoportokban jelenik meg. Amikor csoportban keresel, nem érdemes végig görgetni a hírfolyamot. Sokkal egyszerűbb, ha használod a csoport keresőjét. Írd be például azt, hogy eladó ingatlan Székesfehérvár, és rögtön megjelennek a keresésnek megfelelő hirdetések. Ha Fejér megyében keresel eladó ingatlant, érdemes csatlakozni az Eladó ingatlanok Fejér vármegye Facebook csoporthoz. A linkjét megtalálod a hozzászólásoknál. Te hol szoktál keresni? Írd meg kommentben!